Na cső, srácok! Kicsi lényeg, a címből már úgyis látjátok, egy katonai bunkert fogunk majd meglátogatni. Most végeztünk a tengerpartnál. Na, akkor miért egy kicsit összepakolunk el? Igen. Én, Hunar, meg a Hunar apja, meg az én apukám fogunk menni meglátogatni ezt a katonai bunkert. Hazamegyünk most, én letusodom, mert most fürdőgatyában vagyok, teljesen rohadt homokos vagyok, meg minden még. Szóval letusolunk már minden, és utána meglátogatjuk, ez egy teljesen elhagyatott amúgy katonai bunker, szóval így az erdő közepén ott lehet, hogy látjuk lőnyomokat, lehet rattatálni, meg megnézzük, miket találunk. Igen, majd ott a katonai bunkernél még itt a kocsival bejelentkezek, amikor végeztünk ott a szállásnál mindennel. Odaérve láttuk amúgy, hogy ez teljesen bent van az erdőben, de amúgy nem egyedül volt, mert láttunk még egy teljesen elroncsolt házat, ott volt a katonai bunker, és itt még mellette volt egy ilyen elhagyatott ház, ahol később próbáltunk bemenni, azt még majd felveszem, de amúgy igazából spoiler veszély, de nem tudtunk amúgy bemenni. A katonai bunkerhez viszont oda tudtunk menni, de... Na. Terasza is van basszus. Ez komoly, de hát az már szét van rontva. Jó, tavas. Semmi izé. Ja. Ott van az hátulom. Hát ez az... Nem olyan nagy, mondjuk. Képeken nagyobbnak nézett ki. Az istenit. Szerintem a második világháborús nagy bunker. Második világháborúban jó volt. Ugye, Unor? Jó ez. Az szép. Na figyeljetek be, közel megyünk. A bejárat le van zárva, át kell mászni. Mi? Hogy hát itt nem lehet. Arra nem volt szó, hogy másszukázunk. Hát most egy pillanatig igen. Hát a nagy biztonságos lezárás. Ezrenben másznak. Ki a fasz érdekel? Hú, nagy kocka. Ott volt a bejárat. Baszki. Látjátok? Már egy gyík a falon. Baszki. Nehezen mehetett át a golyó, várjál. Akkor kint van. Azt szerintem másik oldalon. Valószínű. Ezt a kurva istenit. Hallod, rohadt nagy. Hát itt a dzsumbuljon, de ott szerintem ott is kell, mert a csávók is úgy. Ugye, mert tüskés a izé. Hát igen. Itt akkor le kell taposni. És ez bejárat. Kiugrik valami, én itt szétfosom magam. Itt nagyon tüskés. Ebből pók. Oké. Kell lámpa. Mi? Mutasd. Azt a kurva. Itt ha erre kijössz, itt is szintén nagy fal, de itt a dzsumbujnál amúgy oda be. És akkor... Honor? Bazd, mekkora pókok, geci. Nagyobb? Hát ott elég nagy. Na. Gyerünk csak. Tényleg mennyi pók, geci, de nem is kevés. És nem is kicsik. Anyám. Van egy jó sok pók. Ma itt egyből egy... Van egy jó sok pókháló. Ne sem tőle, már bocs. Itt bujkáltak a második világháború, itt háború. Ment közben ezek itt Tele bujk. van lommal, de videózol? Benézek. Már Aha. Kurva anyját ennek a rohadt cipőfűzőnek. Aha, ez itt egy szoba. Arra még lehetne menni. Az volt egy lépcső. nem lehet tovább menni, nem akartam. Dominik menj csak, de tele van kacagtal, izé, WC kagyó. Pókhálós, kurva A anyám. Dominik már elmutatja felvételni. Ilyen matrac, darabok, mintha laktak volna hajléktalan. Aha. És itt ki lehet nézni. Szép. Hogy lehet ott menni valahova? Itt van egy ilyen kinéző katonáknak. Ott itt ilyen kilátó, hogy jönnek-e az emberek, vagy nem. Aha. Fel tudsz menni? Itt ki tudsz nézni. Ez direkt arra van. Aha, innen lőttek kifele. Ja. Aha, lőttek. Veszed is? Vettem az egészet.
Van egy így csinálva, mint Olyan nagy ez a bunker nem volt, de amúgy érdekes, hogy ebbe voltak a katonák. Golyónyomokat a videón. a videó mutatja, hogy itt Igen, általában a videónyomon. bejáratának- Igen, általában a videónyomon ott voltak golyólövedékek, de mi nem És nagyon egy láttunk. csávó mondja felvételen, hogy ez a golyónyomok. De ja, lehet, hogy csávó mondta, de szerintem nem igaz. Figyeljetek, érdekes volt, most onnan néztem ki. Valamerre bemendégeltünk. Dominik, ez szerintem csak egy videó magadnak lesz. Ezt semmi értelme feltölteni. Én ezt váltoltam. Ahogy gondolod, de szerintem semmi értelme. Ha úgy van, azért még egyszer. Ja, hogy amúgy azért ez, ott bentig ez jó vastag fal, szóval itt gondolom, itt így kilőttek a gránátok, kidobták őket. Fasza. Jó, és amúgy ott van a város, ahol a házak kiemelkednek. És... És akkor... Mondom, meg ki is írták, van zónatak. Warzone-ta. Kérdőjellel. Tényleg, ez kérdőjel. Ennyi. Fél vagy maga. Na jó van, ez nem volt olyan nagy videó, de az érdekes volt megnézni, hogy éltek, vagy ez, hogy így hogy voltak a katonák a második világháborúban, egy ilyen izébe itt hátul. Komoly. Ha Dominik benhagyja a kommenteket, Benne se. akkor, hogy be legyen kapcsolva és legyen, hogy lehessen írni. Én ezt nem töltöm fel. Látod esetleg a YouTube csatornámat tudnok is, egy Nissan Skyline, fehér Nissan Skyline a profilképen, de látogassatok meg. De viszont majd írjátok be ezzel a videó alá, hogy mennyire volt értelme ezt neki levideóznia, mert beírjátok, aztán láttok, vagy ilyet igazolóba, hogy beírjátok Google-én, Hát jó, de élőben más, mint képeken nézni. akkor is. Na mindegy. Úgyhogy írjátok meg, hogy volt-e értelme ezt neki felvenni, igen vagy nem. Úgyhogy... ja. Szerintem volt, most megnézzük még sincs vége a videónak. Na majdnem kiköszöntem. Most még megnézzük a másik roncsházat, azt ott. Akkor van oda is bemenni. menni, akkor azt én felveszem, mennek több értelme van, mint annak. Hát ez se az izé. Na úgyhogy megnézzük azt is. Ha nagy a dzsumbúj, akkor valószínűleg nem megyünk be, de innen kívülről is amúgy tök érdekes. Szerintem a katonai bunker is jó volt. Átment nem túl, mert egy patak izél, de benne innen is akarunk nagyon. Amúgy ott lényeg, ott az ablaknál még falépcső van, de hát tiszta rozsdás, az egész le van szakadva a tető. Átugrod? A fasz. Hát de még az ajtól sem be lehet beütni, mert ott el van dzsumbúja, meg deszkákkal tüzelve. Mindegy. Azért Szerintem ez is a katonai érző volt. a katonai izé az ott van hátul, de Tengerfelővétől. érdekes. Na jó, úgyhogy amúgy megnéztük ezt a roncsházat, ezt is mögöttem. Meg a bunkert is, szerintem a bunker érdekesebb volt. Nem tudom, hogy ti mit gondoltok, szerintem érdekes volt, nem mindegy, én akkor kiköszönök. És akkor ez volt a Jezolói út, holnap után én már németben leszek újra. És akkor jönnek a többi videók, gémelés, bármi. Na jó van, akkor addig sziasztok!